sosem fogjuk megszerezni, mert hogy idióta a játék, azt nem adja ki. Na, akkor nézzük, hogy milyen fegyvert kapunk, átlapozzuk. Ó, nem elég erős. Ez meg erősebben nem olyan jó. De a golyóálló mellény, ez igazán kéne. Na mindegy. Ó, kár, hogy nincs sörétes puskám. Vagy mi ez? Shotgunom. Ó, quad! Hú, de jó. Csak hogy nem kell. Aha, értem. Valószínű, hogy a következő videóm az 20 megtekintésnél lesz egy live. Tehát, ha valakit érdekel, annak elmondom, hogy 20 videó után lesz live. Egy pillanat. Jó. Így mindjárt jobb. Mi a? Hogy jaj? Na, ezt megtámadjuk legalább. Na, nézzük, ez egy olyan ember, akinek még tölténye sincs. Na, gyenge fegyver van viszonylag. Nem a legerősebb típusú ez az emberke. 86-ot sebez. Nagyon szuper erős. Jó, akkor bandaháborúzzunk egyet. Haha, mert kemények vagyunk. Na nézzük. Én ezt nagyon le akarom győzni az... lenyomtam. Nem is emlékeztem arra. Hoppácska, véletlenül lenyomtam. Nem is emlékeztem pedig. Vissza. Akkor próbáljuk meg a 4. legyőzött ellenfelünket. Ja, 5. legyőzött ellenfelünket, 18. Nem értem, hogy miért van mindegyiknek 50 és 60 a háttérben. Ez érthetetlen számomra. Hát ha őt lenyomjuk, akkor mi vagyunk a királyok is. Kár, úgy le akartam volna nyomni. Lehetséges még. Már nem lehet. De, lenyomtuk. Hú, de kemények vagyunk. Mi nagyon kemények vagyunk, emberek. Haha. Hát ilyen kemények vagyunk. Na, hogy nézzem. Ó, még erősebb. Ja, ezt nem húztam, mert hogy így kell. Valamiért. Na, ide. Így. Így. Na. Kicserélted? Szerintem kicserélte. Ha minden igaz, most ki van cserélve. Ja, kicserélte. Ez jó van. Ez jó. Haha. Na, mindjárt fejlődünk 18-asra. Kemények vagyunk. Haha. Hogy lenyomtuk. Pedig még nem is volt annyi szintű, azt már lenyomtuk. Na mindegy, nézzük. Támadjuk meg. Ezt az egy kört fogom most éppen a videóban lejátszani. Nem fogom túlhúzni a időt. Lesz egy vágás is például. Na. Azért lesz a vágás, mert nem akarok titeket untatni azzal, hogy itt ki kell várni 16-17 percet, mert hogy max 10 perces videó lesz, nem lesz túl hosszú. Na, de jó hír. Néha kiadja hang. Tehát, ha nem mondom végig a mondandómat, akkor csak írjátok le. Én szerkeztem egy kicsit, és már meg is van. Odaírom, hogy amit akartam mondani, és kész. Jó? Na mindegy, nem várok azonnali befejezést.
Na, hát ennyi. Ez konkrétan ennyi volt. Na, még 300, én nem akarom el... Ó, ez milyen erős, hát bénább, mint hittem. Na mindegy. Családot, ha minden igaz, már alapíthatunk, de 625 arannyi. Ha valaki fel akar venni, csak írjon azt meg. Jó? Erős vagyok, csak nem tudom a jelszavam, amiért szomorú vagyok. Hát nagyon erősek vagytok, hogy megtámadtatok. 17:30. Mi van? 9-e, 18 vagy 9-e, 18. Hát szerintem most jól elagyabutyáltak. Aktualizálás. Hát, ja. Ugyanaz. Na mindegy. Hát, köcsögök. Mit támadtok meg? Gyengébbet ragadjatok meg. Ó, hát nem jó. Nem jó. Nem jó. Plusz támadó erőt hallottam? Nem mindegy. Nem számít. Gyorsítókat itt lehet venni. Lehet limót, vagy csak sima biciklit, pénzé, meg taxit. 20%-ot vesz le az energia, vagy nem vesz le 20%-ot sem. Oké. Nem baj, hogy most el fogom használni azt az aranyat, de most muszáj, hogy használjam a küldetéseket. Átfejlődjek videóba, azt akkor megmutassam, hogy mire szoktam tenni. Jó van, le vagy nyomva. Ó, rendőr! Haha, ez tetszik. Rendőrök általában gyengék. Még sosem veszítettem rendőr ellen. Soha nem is fogok, szerintem. Hát keresnek engem valamiért. Na mindegy. Hát eddig úgy tűnik, hogy mi vagyunk a nyerők. Ami jó hír, mert hogy szeretnék nyerő maradni. Ó, ez jó. Na mindegy, akkor külső változtatása. Lehetséges, hogy az Kápi Hospital sorozat, de az, hogyha írjátok 3-an legyen, és meg lesz a 20 like egy videón, akkor lesz Kápi Hospitalos videósorozat. Minecraft az nem lesz, csak olyan fél év, egy év múlva legalább, mert hogy akkor remélhetőleg jobban fog működni, jobb gépe lesz. Ezen akadva fut, nagyon akadva fut. Ezért gondolom, hogy most ki tudnátok segíteni. Hát, én ennek a videónak itt lenne a vége. Én Minuel voltam.